Kunja Bihari. Jaya Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Jaya Gopi Jana Gopi Jana Vallabha Jaya Girivaradhari Jaya Girivaradhari Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Braja Janaranjana Jaya Yashodanandana Jaya Braja Janaranjana Jaya Jamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Jaya Jamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaurabhakta Vrinda Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaurabhakta Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna
Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Krishna Krishna Hare Hare Rama Rama Hare Hare Jaya Radhe Shyam Radhe Shyam Radhe Shyam Jaya Radhe Shyam Jai Toyam Nitai Jai Vijay Gauranga Toyam Nitai Jai Vijay Gauranga Jai Jai Prabhupada Jai Prabhupada Srila Prabhupada ki Shri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki Shri Prem Data Nityananda Prabhu ki Shri Prem Purushottam Sachinandana Gaura Hari ki Bolo Giriraj Maharaj ki
Grantara Srimad Bhagavatam Ki Gwa Premanande Haribo Samaveda Bhakta Vrinda Ki. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Shri Prabhupada. Narayanam Namaskrityam Naram Shaiva Narotamam Devam Saraswatim Vyasam Tato Jayamudiraye Vedi Ramayane Shaiva Purane Bhadate Tata Adavande Chamadye Chahari Sagatu Giyate Mukam Karori Vachalam Vangum Gayate Girim Yat Kripa Tamaham Vande Shri Gurum Dinataranam Paramananda Madhavam Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Can I ask everybody like to come really close up here? Can I keep it? Devotees are asking whether we could maybe skip the English reading of the purport. I just read it in Hungarian. Okay. It will save time, of course. Sure. But you guys didn't come up. Come close. I worry. Sometimes he sits in the back and he throws things at me when I give class. It's really Néha bad. ott And you ül can't hátul, tell és who it onnan is. dobálózik. Dobál rám dolgokat. And rotten tomatoes. Igen. Van, hogy virágokat, de a férjem mondja, hogy lehet, hogy rohadt paradicsomokat, úgyhogy... I have never seen that. He knows how to use flower petals with him, but with me it's rotten tomatoes. Tan Samhitan Mahabhagan. Tan Samhitan Mahabhagan. Tan Samhitan Mahabhagan. Tan Samhitan Mahabhagan. Upalabhya Vasutamaha. Upalabhya Vasuttamaha. Upalabhya Vasutamaha. Upalabhya Vasuttamaha. Pujayam Asadharmagyo. Pujayam Ashadharmagyo. Pujayam Asadharmagyo. Pujayam Ashadharmagyo. Deshakala Vibhagavit. Deshakala Vibhagavit. Deshakala Vibhagavit. Deshakala Vibhagavit. Maybe one man and one lady. Sure. Tan Samhitan Mahabhagan. Upalabhya Vasuttamaha. Pujayama Sadharmagyo. Deshakala Vibhagavit. Tan Samhitan Mahabhagan. Upalabhya Vasuttamaha. Pujayama Sadharmagyo. Deshakala Vibhagavit. Bhishma Dev, who was the best among the 8 Vaksus, received and welcomed all the great and powerful rishis who were assembled there, for he knew perfectly all the religious principles according to time and place. Bhishma Dev a 8 vasu közül a legkiválóbb,
Fogadta és üdvözölte az összes sereglet kiváló, hatalmas risiket, hiszen jól ismert minden vallásos elvet, időt és helyet egyaránt szem előtt tartva. Prabhupada's purport. Prabhupád magyarázata. Akik jártasok a vallás tudományában, jól tudják, hogyan alkalmazzák a vallási elveket az idő és a hely figyelembevételével. A világ minden nagy átsájája, vallásos prédikátora vagy vallás újítója úgy végezte misszióját, hogy az időt és a helyet tekintetbe véve alkalmazta a vallásos elveket. A világ különböző tájain más és más éghajlat uralkodik, más és más helyzet jellemző, és ha valakinek a kötelessége, hogy az Úr üzenetét prédikálja, akkor tapasztaltnak kell lennie, hogy mindent az idő és a hely figyelembevételével tegyen. Vismadéva a 12 kiváló tekintély egyike volt, akik az odaadó szolgálatot hirdetik, ezért üdvözölte a nagy bölcseket, akik az univerzum minden tájáról érkeztek halálos ágyához. Fizikailag képtelen volt fogadni és köszönteni őket, hiszen nem otthonában volt, s nem volt egészséges. De épp elmélye működésének köszönhetően állapota kielégítő volt, ezért szívből jövő, kedves szavaival mindannyiukat illendően fogadta. Az ember tettekkel, az elméjével, valamint szavakkal tehet eleget kötelességének. Bismadév tudta, hogyan cselekedjen megfelelően ennek alapján, ezért nem jelentett nehézséget számára, hogy fogadja a bölcseket, annak ellenére, hogy fizikailag nem volt képes rá. So this verse describes how one of the symptoms of Bhishmadeva is that he's Desha Kala Vibhagavit. Means that he knows perfectly how to adjust things according to time and place. Ebben a versben az áll, hogy Bhishmadev Desha Kala Vibhagavit jól ismerte, hogy jól tudta, hogy hogyan kell időhöz és helyhez alkalmazni a vallásos elveket. So we also need to learn this art. Ezt a művészetet nekünk is meg kell tanulnunk. It's a little difficult because as young devotees we're also trained that we should follow things exactly and don't speculate, don't change. Ez egy kicsit nehéz, mert mint fiatal baktákat arra utasítanak bennünket, hogy mindent nagyon szigorúan kövessünk, és ne spekuláljunk, ne változtassuk meg a dolgokat. Some years ago, a young devotee who I got to know later, he was a new bhakta at the time. Pár évvel ezelőtt egy fiatal bakta, akit később jobban megismertem, akkor nagyon fiatal bakta volt. And he was in a prominent temple in ISKCON. Jött egy kiemelkedő templomába az ISKCONnak. And the prime minister of that country went to visit that temple. És annak az országnak a miniszterelnöke elment meglátogatni a baktákat. It was a big thing for the devotees. It was the first time that such a person had come to visit them. Ez egy nagy dolog volt a bakták számára, az első alkalom, hogy egy ilyen minőségű személy, ilyen magas pozícióban levő személy eljött And you can hozzájuk. imagine there was a whole group of senior devotees around her, taking her around and explaining things. És el tudjátok képzelni, egy egész csoport idős bakta vitte őt körbe, és magyarázta neki a dolgokat. And here was this new bhakta also, he kind of tagging along. És ott volt ez az új bakta is, aki ő is így And at one csatlakozott point hozzájuk. he wanted to say something to that lady. És ő is akart valamit mondani ennek a miniszterelnök asszonynak. He just learned a verse, a Sanskrit verse. És épp most tanulta meg ezt a szanszkrit verset, And he wanted to share that with her. és meg szerette volna osztani Says that vele. Chanakya Pandit says there are two people one should not trust, a politician and a woman. Chanakya Pandit azt mondja, hogy kétfajta ember van, akiben sohasem szabad megbízni, a politikusokban és a nőkben. Is that okay? Prabhupada quoted that sometimes, Ez rendben volt, Prabhupád idézte ezt, but somehow she wasn't very impressed. de valahogy a miniszterelnök nőre ez nem tett And mély I hatást, don't know if illetve it was because of that, but that was the last time she came to visit the devotees. valami miatt ez volt az utolsó alkalom, hogy meglátogatta a baktákat. So there's an art to speaking Krishna consciousness.
művészete van annak, hogy hogyan beszéljünk a Krishna tudatról. And we have to balance it with strict preaching for ourselves. És azzal kell egyensúlyba hozni, hogy magunknak nagyon szigorúan prédikálunk. So Bhishma Dev, he was very expert in this regard. Desha Kala Vibhagavit. He could see what was appropriate for the time and place. Bhishma Dev nagyon szakértője volt ennek, és képes volt látni, hogy a helyhez, időhöz, körülményhez képest mi a megfelelő dolog. When the devotees purchased our existing temple today in Watsika Avenue in Los Angeles, which is where I joined. Ő ebben a templomban csatlakozott, ehhez csatlakozott először a Krishna tudatban, amikor a bakták Los Angelesben a Watsika Avenue nevű helyen megvásárolták ezt a templomot. It was previously a Christian church. Ez korábban egy keresztény templom volt. And there were pews, benches inside the church. És ilyen templomi padok voltak benne. And Srila Prabhupada told the devotees, he said that we should have two places. És Srila Prabhupada azt mondta a baktáknak, hogy legyen két helyünk. He said, keep the pews, keep the benches. Mondta, hogy tartsátok meg ezeket a kis templomi padokat, And outside people can come and they can wear their shoes. És vannak emberek, akik bejöhetnek cipővel, oda leülhetnek. And they can sit down and we can say something to them about Krishna conscious philosophy. És valamit tudunk nekik mondani a Krishna tudatos filozófiáról. And he said, we'll have a separate place where we'll keep the deities, Rukmini Dwarkadish. És egy másik hely legyen, ahol a murtikálnak Rukmini Dwarkadish. And that was going, if you visited Los Angeles Temple, that was going to be what is today the Fate Museum. They have a museum. És ahol a murtik vannak, vagy ahol a murtik lettek volna, az a hely, ahol most a múzeum van. But one of the devotees, one of the leaders, took out all the pews, all the benches, and made the temple, big, beautiful temple room. Prabhupada was very upset with him. De az egyik vezető kivitte az összes templomi padot, tehát kiürítette a szobát, és egy nagy templomszobát csinált ebből a helyet, és Prabhupada eléggé haragudott rá. In the early days in Vrindavan, Prabhupada had a vision with what's today our guest house. He wanted to call it the America House. Prabhupádnak az volt a víziója, hogy amikor a vrindávani templomunkat építették, akkor az ott lévő, ami most a vendégház, azt úgy akarta hívni, hogy amerikai ház. And his vision was that people can come, foreign devotees, foreign people, and we'll have a comfortable guest house with a bank. És az volt a látásmódja, hogy akkor ott tudnak lakni majd a külföldi bakták, és egy nagyon kényelmes vendégházban lehetnek, ott van mellette a bank. And Srila Prabhupada told them they can come and they can smoke cigarettes. We'll let them smoke cigarettes in the guest house, and they can come to the temple. És Prabhupada még azt is mondta, hogy még cigizhetnek is, csak maradjanak ott a vendégházban, ott lakhatnak. That's pretty shocking. Ez elég meghökkentő. More shocking than that. Ennél csak az a meghökkentőbb. When the British governor visited Srila Bhaktisiddhanta in Mayapur, I don't know the year. Még meghökkentőbb még ennél is az az, hogy amikor a brit kormányzó ellátogatott Indiába, Mayapurba. But Srila Bhaktisiddhanta had that road made, which is today Bhaktisiddhanta Marg, which goes in front of our temple. Ez akkor volt, amikor épp megépítette már Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur azt az utat, amit ma is Bhaktisiddhanta Márgnak neveznek. And he gave him a very big greeting. There was a big pandal and so many people greet him. Nagyon szépen üdvözölte őt, nagy pandalt építettek, sok ember ott volt, aki ott volt üdvözölni a brit kormányzót. They invited him to have a meal. És aztán meghívták ebédre. And Srila Bhaktisiddhanta ordered the devotees to have meat brought in from Kolkata. És Srila Bhaktisiddhanta arra utasította a baktákat, hogy hozassanak húsételt Kalkuttából, amit felszolgáltak neki a bakták. So, not that we should do like that. You may say, well, that was in India and what to speak in Hungary.
Nem, hogy mi nekünk ezt kell tenni, ez mondhatnánk, hogy az Indiában volt, mi Magyarországon vagyunk, But we need to understand, we need to follow someone who's expert in understanding time, place, and circumstance. de kell követnünk olyan valakit, aki nagyon szakértő abban, hogy jól megértse a helyi idő körülményt. This Hungarian yatra is a little different than a lot of yatras. Ez a magyar játra egy kicsit másmilyen, mint egy csomó más játra. You have centers like Eger and Debrecen where I think in Eger sometimes there may be a few hundred devotees living in the city there, initiated devotees even. Egerben ott van egy csomó bakta, néha még több száz is, akik már fel vannak avatva. And the center's been there for over 20 years, I think. I've been going there for over 10 years. 30 years. És a központ már ott volt Egerben már 30 éve. And there's no deities, there's no temple. És nincsenek múltik. And same thing in Debrecen. Debrecenben is nincsenek múltik a templomban. I've never seen or heard of any place in ISKCON where has a few hundred devotees, initiated devotees, for 30 years, and there's no temple, there's no deities. I've never heard of it. Én az ISKCONban nem hallottam egy más helyről sem, ahol több száz avatott bakta lenne, 30 éve ott van a templom, és nincsenek múltik. But personally, I'm so happy to see how Srila Shivaram Maharaj has orchestrated, how he's organized that center. De én személy szerint annyira nagy örömmel látom azt, hogy hogyan szervezte Srila Shivaram Maharaj ezt a központot. Maharaj is aware that toward the end of his pastimes, before he left this world, Srila Prabhupada wrote a few letters and he said, no need to open more temples. Maharaj nyilván tudatában van annak, hogy itt megnyilvánult kettelései vége felé, Srila Prabhupada írt egy olyan levelet, amelyben azt mondta, hogy nincs szükség arra, hogy több központot nyissunk. Better we have restaurants. Nincs szükség arra, hogy több templomot nyissunk, jobb, hogyha éttermet és központot nyitunk. And just have a painting of the Panchatattva like there is in Debrecen. És csak legyen egy Panchatattva festmény, mint ott van Debrecenben. Very simple worship. Nagyon egyszerű imádat. And the devotees can cook and make prasadam, distribute some books. A bakták főzhetnek, oszthatnak passzádamot, oszthatnak könyveket. And things can be steady. És a dolgok szilárdan tudnak maradni. For a few years I was a temple president in Seattle, Washington. Egy pár évig én voltam a templom prezident Seattle, Washingtonban. I was also the head pujari. Én voltam a fő pujari is. I was also the head cook. Meg a főszakács is. I was also the only pujari. És az egyetlen pujari. And we had Sri Sri Radhanila Madhav, Jagannath Baladi Subhadra, Gaunitai, and a big deed of Srila Prabhupada. Ennyi volt a múlti. Ők mind ott voltak. Radha Krishna, Gaunitai, Jagannath Baladi Subhadra és Srila Prabhupada múlti. And I was also working a job outside. És mellesleg ölten dolgoztam. And I can tell you it was a lot of pressure. És elmondhatom, elég nagy nyomás volt. That's not obviously the ideal situation. Nyilván nem ez az ideális helyzet. And Prabhupada in some letters also, he said we don't need so many temples. What we need is just some places for people to come and hear about Krishna consciousness. És Prabhupada volt, hogy mondta ezt, hogy nem kell annyi templom, hanem csak egy olyan hely kell, ahova emberek el tudnak jönni és hallhatnak a Krishna tudatról. Prabhupada was very conscious of this when he first came to America. Prabhupada erről nagyon tudatos volt, amikor először eljött Amerikába. And one of the first things he was doing was teaching Sanskrit classes. És az egyik első dolog, amit megtett, az az, hogy szanszkrit eszkéket tartott. Prabhupada wasn't interested in teaching Sanskrit. Prabhupádot nem érdekelte, hogy szanszkritet But he would do anything to bring people in, help make them Krishna conscious. De bármit megtett azért, hogy közelebb tudja hozni magához az embereket, és Krishna tudatossá tegye őket. So we need to learn, as Srila Prabhupada wrote in a letter to Karandar, meg kell tanulnunk azt, amit Srila Prabhupada egy Karandar Prabhunak írt levelében írt. Prabhupada said that the purpose of the Krishna conscious movement is to make independent thinking devotees. Azt mondta Srila Prabhupada, hogy a Krishna tudatos mozgalom célja az az, hogy függetlenül gondolkodó személyeket teremtsen. That may sound a little intimidating sometimes.
Ez lehet, hogy néha kicsit ilyen megfélelmítően hangzik. And it's simple. In many places in the world, we find this is very simple. I know one temple that has probably 100 brahmacharis. They all have exactly the same colored kurta and dhoti. Ismerek egy helyet, egy helyet, ahol van több mint 100 brahmachari, és mindegyiknek pontosan ugyanolyan színű a kurtája, dhótia. They all have the same kind of neck beads. Ugyanolyan a nyak, a kuntimalája pont ugyanolyan, They all have the same kind of shoes. és még a cipőjük is ugyanolyan. And not just that, but the grihastas, you see, the grihastas all have the same kind of kurtas and the same kind of neck beads and pretty much the same kind of hair, even though they have jobs. És a grihasztáknak is, annak ellenére, hogy kint dolgoznak valahol, ugyanolyan dhótit, kurtát viselnek, és még a hajviseletük is hasonló szokott lenni. And when they do harinam, it looks really good. It does. Egy szempontból jól működik. And it's kind of simple and easy to do, right? És egy szempontból egyszerű és könnyű így csinálni. But I can tell you personally, when we go there, a lot of, especially artists and thinkers, they come and they literally cry. I don't want to wear the same kind of shoes as everybody else. De amikor oda megyünk, akkor főleg a művészlelkek és a gondolkodó személyek jönnek, és szó szerint sírva jönnek hozzánk, hogy én nem akarom ugyanazt a cipőt viselni, mint mindenki It's más. very easy to give uniforms to everyone. Könnyű egyenruhába öltöztetni It's mindenkit. very easy to give rules for the temple and for the society. Könnyű szabályokat készíteni a templomnak, a közösségnek. And those rules are beneficial. És ezek a szabályok hasznosak. But sometimes not everybody fits. De néha nem mindenki illik bele. And during the time of Srila Prabhupada, just to put it really bluntly, some of Prabhupada's followers were a little weird. Hogy keményen fogalmazzunk, Srila Prabhupád idejében voltak olyan követői, akik kicsit furcsák voltak. Charu Prabhu, who made me devotee, he was the temple president in Berkeley. Charu Prabhu, aki a fejemből baktát készített, ő Berkeleyben volt a templom And prezident. there was so many people were joining from San Francisco at that time. És sokan csatlakoztak abban az időben San Franciscóból. And there was one young man who joined and shaved his head and he was chanting 16 rounds and coming to Mangalartik every day in a dhoti and kurta. És volt egy fiatal ember, aki szintén beköltözött a templomba, ugye leborotválta a fejét, kurtát, dhótit hordott, ott lakott az ashramban. And one day he came to Mangalartik dressed in a sari. És az egyik reggel száriban jelent meg a Mangaláratin. It was a little controversial. Ez egy kicsit I ellentmondásos. mean, if he comes one morning dressed in a sari, everybody's going to talk about it. Maybe even let him in the temple room, I don't know. Hogyha ő befut száriban egyik reggel, akkor ez elég ellentmondásos lenne, lehet, hogy be se engednétek, stb. The devotees didn't really know what to do. A bakták nem igen tudták, hogy mit kezdjenek vele. So someone wrote a letter to Srila Prabhupada. Valaki írt Srila Prabhupádnak. And Prabhupada wrote that devotee back a letter. És Prabhupád válaszolt erre a And levélre. Prabhupada told him, just decide if you want to be a woman or a man and dress in a sari or dhoti accordingly. Csak döntsd el, hogy fiú akarsz lenni, vagy lány, és ennek megfelelően öltözködj és maradj ott. Now, I'm not suggesting that you have a policy like that here necessarily. Nem feltétlenül azt javaslom, hogy ez legyen itt a szabályotok. Prabhupada was, once Gurudas Prabhu was having a conversation with him and he said, Prabhupada, you're my favorite author. Egyszer Srila Prabhupád Gurudász beszélgethetett Srila Prabhupáddal, és Gurudász azt mondta neki, hogy Srila Prabhupád, te vagy a kedvenc szerzőm, íróm. And Prabhupada was a little humble. Prabhupada said, my favorite author is Bhaktivinoda Thakur. És Prabhupád ilyen nagyon alázatosan azt mondta, hogy az én kedvenc íróm Bhaktivinoda Thakur. And Prabhupada's Sanskrit pundit, Pradyumna. Pradyumna Prabhu. Once Prabhupada came into Pradyumna's room, and Pradyumna had a copy of, in Bengali, of Bhaktivinoda Thakur's Harinam Chintamani on his desk. Egy napon Srila Prabhupád bejött Pradyumna szobájába, és Pradyumna Prabhunak ott volt egy bengáli Harinám Chintamaniya az asztalon. Has anybody here ever read that book? Raise your hand. Valaki olvasta a Harinám Chintamanit? You haven't read Harinam Chintamani? Really? It's a nice book, isn't it? Ez egy nagyon jó könyv, nem?
Prabhupada said, why are you reading that book? Prabhupád azt mondta neki, miért olvasod ezt a Prabhupada said, könyvet? that book is for neophytes. Ez a könyv a kezdőknek van. The last part of the book is pretty high stuff too, actually. És valójában a könyvnek az utolsó része elég magas Prabhupada said dolog. that book speaks all dologról szól. about the 10 offenses and that. Aren't you above the offenses yet? De Prabhupád így mondta neki, hogy hát ez a könyv ez a 10 sértésről szól, nem hagytad még hátra ezt a 10 sértést. And Prabhupada told them that Bhaktivinoda Thakur's most important books were Jaiva Dharma and Chaitanya Siksamrita. És Prabhupád azt mondta Pradyumna Prabhunak, hogy Bhaktivinoda Thakur 2 legfontosabb könyve, az a Jaiva Dharma és a Chaitanya Siksamrita. Prabhupada's favorite author and Prabhupada's favorite book, Chaitanya Siksamrita and Jaiva Dharma. Ez tehát Prabhupád kedvenc szerzőjétől, a 2 kedvenc könyve. So I'd like to read with you a little bit today. Gosh, it's been over 20 years now. About 20 years ago, we translated, together with some pundits, some sections of Chaitanya Siksamrita. I'd like to read some of that with you today. Szóval most abból a könyvből, abból a fordításból szeretnénk olvasni, amit kb. 20 évvel ezelőtt csináltunk a Chaitanya Siksamritából. Bhaktivinoda Thakur, he says that mana vana ganera parasparera deha o manera vibinatya. He says that when we analyze, there are differences in terms of physical and mental differences amongst people. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ha kielemezzük, akkor látunk fizikai és elmebeli különbségeket emberek között. And Bhaktivinoda explains, he says, different countries have different air, different water, different things they eat. És Bhaktivinoda Thakur mondja, hogy különböző személyeknek különböző országokban más-más a levegő, a víz, az ételük. They have different languages, different customs. Különbözőek a szokásaik, a nyelvük. And these differences give rise to differences in how they worship God. És ezek miatt a különbségek miatt más-más módon imádják Istent. But Bhaktivinoda says those are secondary differences and there's no harm in it. De Bhaktivinoda azt mondja, hogy ezek másodlagos különbségek, és nincs semmi baj azzal, hogy vannak. And Chaitanya Mahaprabhu tells Sanatana Goswami, Chaitanya Mahaprabhu azt mondta Sanatana Goswaminak, Anya Deva Anya Shastra Ninda Na Koriba. Devotee shouldn't worship the demigods, hogy egy bakta ne imádjon félisteneket, but nor should he criticize them. de ne kritizálja őket. Similarly, devotee shouldn't study, nor should he criticize shastras of other different religions. Ehhez hasonlóan bakták ne tanulmányozzák a többi szentírást, de ne is kritizálják ezeket. And Bhaktivinoda says we see five types of differences between religions. És Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy 5 féle dologban különböznek a vallások egymástól. Acharya Beda, there's differences in the acharyas, differences in the teachers. A tanítók szempontjából. And these five differences, I think even we have them in ISKCON. Azt hiszem, hogy ez az 5 különbség, ez az ISKCON belül is van. Different preachers have different moods. Különböző prédikátoroknak különböző hangulatuk van. The second difference is upasakara manobritti o bhajana anubhava beda. There's a difference in the worshipper's mentality. A második, a különbség az imádók mentalitásában. And the consequent expressions of their reverence, how they worship. És akkor ennek következtében ők más és más módon fejezik ki az odaadásukat. I've been to some places they do fire yajnas every day and they do the whole thing, the whole. Voltam olyan helyen, ahol minden nap csinálnak tűzáldozatokat és mudrákat, mantrákat. And I've been to other temples where they sing songs, bhajans in the morning. Voltam más templomokban, ahol sok bhajant énekelnek And other reggelente. temples where they just chant the Hare Krishna mantra. Más templomokban csak a Hare Krishna mantrát There's some éneklik. differences even in our society. Még a mi közösségünkön is belül That's is the vannak third különbségek. difference. Ez volt a harmadik. Upasana pranali beda.
the difference in the pranali and the system of the worship. A következő különbség az a pranálinak, az imádat rendszernek a különbsége más-más helyeken. The fourth one, upasya tatvera sambandhe bhava o kriya beda. There's a difference in the conceptions and the actions concerning the object of worship. A negyedik az az, hogy van különbség a felfogás, az imádott tárgy felfogásával kapcsolatban. And the fifth is bhasa bedanusare nama o vyakyati beda. There's differences in God's names and the teachings according to linguistic differences. És az ötödik, hogy vannak különbségek Isten nevei között a különböző nyelveknek megfelelően. Dear Narottam Das Thakur is appreciated so much in our Gaudiya line because he took what our Goswamis gave in Sanskrit and gave it in simple Bengali songs. Ezért van az, hogy Narottam Das Thakurt a Gaudiya Vaishnava vonalunkban annyira értékelik, mert ő fogta azt, amit a Goswamiaink szanszkritul adtak, és egyszerű bengáli nyelven adta át az embereknek. At one point, in the early days of our society, Prabhupada was considering that the devotees in America could sing songs in English. Volt olyan idő, amikor Srila Prabhupád még azon is gondolkodott, hogy a bhajanjainkat angolul énekeljék a bakták. And there were several different devotees that Prabhupada encouraged them to write songs in English. And their songs, very nice actually, they're based on Bhaktivinoda Thakur's songs. It's kind of an English translation. És különböző baktákat Prabhupád biztatott arra, hogy angolul énekeljenek. Vannak olyan dalok például, amelyek Bhaktivinoda Thakur bhajanjain alapulnak angolul. So Bhaktivinoda, and then he goes on to explain how these differences are there in different religions, but we should see beyond that. Bhaktivinoda Thakur magyarázza tovább, hogy vannak ezek a különbségek a különböző vallások közül, de lássunk, tehát emelkedjünk ezen felül. He says that if you go to some other church or synagogue or temple and you see there's some differences, don't criticize them. Azt mondja, hogy ha elmentek egy másfajta templomba, zsinagógába, másik vallásos épületbe, akkor és látjátok ezeket a különbségeket, akkor nem kell kritizálni őket. Rather you should consider this is my Lord who's being worshipped, but they're worshiping him in a little different way. Hanem inkább úgy lássuk, hogy ez az én Uram, csak itt egy kicsit máshogy imádják. And we can maybe even learn something from them. És még lehet, hogy tanulni is tudunk tőlük. We should be respectful. Minden esetre legyünk tisztelettudóak. I'd like to read you a few things that Srila Prabhupada said in this regard, and we'll go ahead and stop. It's a little late. Szeretnék egy pár dolgot felolvasni, amit Srila Prabhupada mondott ebben a tekintetben, és aztán megállunk, mert lassan idő This is from lesz. chapter 1 of Science of Self-Realization. Ez az önmegvalósítás tudományának az első fejezetéből Prabhupada lesz. said the Hare Krishna movement is meant for those who are serious about understanding the science. A Hare Krishna mozgalom azok számára van, akik komolyan szeretnék megérteni a tudományt. There's no question of our being a sectarian group. Anyone can join. Bárki csatlakozhat, szó sincs arról, hogy ez szektás csoport lenne. Students in college can be admitted. Students in college can be admitted. Egyetemisták beléphetnek. You may be a Christian. Lehettek keresztények, You may be a Hindu. lehettek hinduk, You may be a Mohammedan. It doesn't matter. lehettek muzulmánok, nem számít. The Krishna consciousness movement admits anyone who wants to understand the science of God. A Krishna tudatos mozgalom Krishna tudatos mozgalomhoz bárki csatlakozhat, aki szeretné megérteni Isten And one of my tudományát. favorite letters from Srila Prabhupada, which he wrote to Governor Ronald Michener, who is the Governor General of Canada. Prabhupada wrote this in 1968. Ronald Michenernek a kanadai kormányzónak írta ezt a levelet, híres levelet Srila Prabhupada, ami a fejem egyik kedvence Prabhupádtól. He wrote this letter much in a similar way that he wrote to Gandhi, Hasonlóképpen írt ebben a levélben, mint ahogy Gandhinak is írt. trying to get some support for the Hare Krishna movement. Próbált valamilyen támogatást szerezni a Hare Krishna mozgalomnak. And so Prabhupada was explaining to him in this letter what is ISKCON.
Tehát Prabhupád magyarázta a kormányzónak ebben a levélben, hogy mi az ISKCON. ISKCON, the International Society for Krishna Consciousness, is a non-lucrative organization. That's the first thing he says. We're not here to make money. A Krishna Tudat nemzetközi szervezete nem egy profit hajszoló mozgalom. Our purpose is to promote the well-being of human society by drawing its attention to God. A célunk az az, hogy Isten figyelmét. We are a non-sectarian society. Nem szektariánus, nem vagyunk szektás közösség. And our members include people from Christian, Jewish, and Muslim, as well as Hindu faiths. És a tagjaink között vannak keresztény, muzulmán, hindu és zsidó személyek is. The aim of ISKCON is not to make a new religious sect. Az ISKCON célja az nem az, hogy még egy szekta legyen, but to invoke the living entity's dormant love of God. hanem az, hogy az élőlények szunnyadó Isten szeretetét felébressze. Members of ISKCON can keep their own respective religious faiths. Az ISKCON tagjai megtarthatják a saját vallásos hitüket. The common idea is to develop love of God. Az elképzelés az, ami mindenkire vonatkozik, hogy felébresszék ezt a szunnyadó Isten This szeretetet. was Srila Prabhupada's vision for this society. Ez volt Srila Prabhupád víziója a közösségünkről. I could tell you a number of stories in regards to this. Maybe I'll tell you one. Egy jó pár történetet elmondhatnék ezzel kapcsolatban, hát egyet el is mondok In talán. Kiev, for many years there's been some problem with the Orthodox Church and Krishna consciousness. Kijevben sok éve már hát úgy voltak gondok az ortodox keresztény egyházzal, The Orthodox Church kind of viewed ISKCON as being a threat. mert az ortodox keresztény egyház ISKCON-t fenyegetésként éli meg. And some unpleasant things have happened. És voltak időnként kényelmetlen, kellemetlen dolgok. One day the devotees were doing Harinam in downtown Kiev. Egy napon a bakták harinámoztak Kijev belvárosában, And some Ukrainian Orthodox priest stopped and was watching the kirtan. és egy ukrán ortodox pap megállt és figyelte a kirtant. For a long time he was Hosszú standing there ideig just nézte, watching. csak ott állt és nézte a And baktákat. finally one of the devotees went over to him and said, "Would you like a book?" Végül az egyik bakta csak oda ment hozzá, hogy szeretnél egy könyvet? And he said, "Spasiba, Kirsanam Sepan, thank you." And he took the book. Igen, köszönöm, és elvitte a könyvet. A few days later he came to the temple. Pár nappal később eljött a templomba. I'd like to ask some questions. Szeretnék egy pár When he kérdést came to the feltenni. temple, he was wearing his Orthodox robes. És úgy jött a templomba, hogy az ortodox ruhájában. He liked it so much, he started coming, after some time, he started coming like every day to the temple. És annyira tetszett neki minden, hogy egy idő után minden nap jött a templomba. He became one of the like regular devotees, Olyan lett, mint az egyik másik bakta. except he always wore his Orthodox robes. Kivéve, hogy mindig az ortodox kelméjében volt. And he would go back to the church and give them the sermon and whatever according to their philosophy. És mindig visszament a saját templomába, ahol misézett, és mindent csinált, ami a saját hitüknek megfelelő. After some time, he was even leading kirtans, Egy idő után még kirtant is vezetett, but always in his Orthodox robes. de mindig az ortodox ruhájában. And after some time, he was having some pain in his body. Egy idő után valami fájdalma keletkezett, He went to get checked out of the hospital. elment egy ellenőrzésre a kórházba, And the doctor came and told him, "I have some bad news. You have stage 4 cancer. You only have a few weeks to live." és az orvos mondta neki, hogy hát rossz hírem van, 4. stádiumban vagy, már rákos vagy, és már csak egy pár heted van hátra. So what did he do? Mit csinált? He went to the temple.
eljött a templomba, And he asked the devotees, can I stay here? és kérdezte a baktákat, hogy itt maradhat-e. And when he left his body, the devotees were doing kirtan around him. És úgy hagyta el a testét, hogy a bakták kirtanoztak körülötte. That's the Krishna consciousness movement. Ez a Krishna tudatos mozgalom. First, there was one Islamic country we used to go and give classes at. Until they banned us, the government, is another thing. Van egy iszlám ország, ahova rendszeresen jártunk leckét adni, amíg ki nem tiltottak. And I was giving a few classes a day. És naponta pár leckét And adtam. there was one Mataji who was coming to all the classes. És volt egy mataji, aki minden leckén ott volt, And she was wearing a burqa. és mindig burkában volt. I never had a Mataji coming to the class with full-on burqa. You could just see her eyes, you know, the whole black thing. Velem még sosem történt ez, hogy egy mataji burkában jöjjön. Tehát ilyen teljes burkában, hogy csak a szeme látszik ki, hogy úgy jöjjön az én She was leckémre. coming to all the classes. És minden leckén ott And volt. finally I asked someone, who is that lady anyway? Kérdeztem végül a baktákat, hogy ki ez a hölgy. He said, oh, that's such and such Mataji. Ez és ez mataji. She's a Muslim and she does her namaz 5 times a day and bows down and does her Islamic prayers. Ő egy muzulmán, aki naponta 5-ször leborul és imádkozik a muzulmán módon, And she also chants 16 rounds of japa every day. de emellett 16 kört is japázik. But if she doesn't dress like that, her family will kill her. De hogyha nem öltözködik továbbra is burkába, akkor a családja megöli őt. So personally, I like dhotis and kurtas. Én személy szerint szeretem a kurtit és a I live in kurtát és a Jagannath Puri. dótit, mert Puriban élek. I like ragas. Szeretem a I like rágákat, shlokas. slókákat, I like Gaudiya traditional literatures. a hagyományos gódia irodalmat, But different people will practice different things. de különböző emberek különböző féleképpen fognak gyakorolni. Sometimes as preachers, I think we push people too much. Néha úgy érzem, hogy mint prédikátorok, néha túlságosan nyomjuk az embereket. Not so much at first when we meet them on the street. Anyway, you eat meat sometimes. That's okay. Just chant Hare Krishna also. Nem amikor először találkozunk velük az utcán, akkor mondjuk még nekik, hogy hát jó van, húst eszel, csak időnként dzsapázzál is. But then as soon as they move into the temple, De ha beköltöznek a templomba, we have zero tolerance. akkor hirtelen nulla lesz a And tűrőképesség, sometimes we terrorize them. és néha terrorizáljuk őket. And they have so many rules and things, and you have to do like this and És annyi this. szabályunk van számukra, hogy mit kell csinálniuk, And sometimes we drive them away. és néha még el is idegenítjük ezzel I őket. find that when we preach, a lot of people that we speak to, they're attracted by something, by the prasadam, by the dress, or by the kirtan, or the philosophy. They're attracted by something. Amikor prédikálunk az utcán, akkor az embereket bizonyos dolgok vonzzák hozzánk. Lehet, hogy a kirtan, vagy a ruhánk, vagy a filozófia, vagy a praszádam. But a lot of times there's some things they don't feel comfortable with. De nagyon sokszor van, hogy vannak más dolgok, amikhez nem vonzódnak They viszont, like the nem prasadam, kényelmes nekik. but they don't like the dress. Mondjuk szeretik a praszádamot, de a ruhát azt már nem. Some of them really like the 4 regulated principles. I've met in America, there's some punk rock kids who are like following 4 principles before they came. Van, aki nagyon szereti a 4 szabályt. Én találkoztam olyan pánkos fiatalokkal Amerikában, akik követték a 4 szabályt, mielőtt még csatlakoztak. That's not so common. De ez nem olyan gyakori. And there's some different people like different things. What I find I like to tell them is you take whatever you like. Szóval különböző emberek különböző módon vonzódnak a Krishna tudathoz. Amit én szeretek mondani embereknek, az az, hogy fogadj el azt ebből, amit szeretsz. You like to chant the Jesus prayer, but you also like to chant Hare Krishna. That's fine. Hogyha szereted a Jézus imát mondani, de emellett szeretsz Hare Krishnát énekelni, az is jó. If you find something you like here, take it. It's yours to have. Hogyha találsz valamit, amit tetszik itt, akkor fogadd ezt el, ez a tied. Because I'm confident that if they take that one thing, I really like prasadam. Mert teljesen biztos vagyok benne, hogyha azt az egy dolgot elfogadják, mondjuk nagyon szeretik a I have a prasadamot. friend, he was Bhakta Max before he joined, before he got initiated.
Volt egy barátom, akit Bhakta Maxnek hívtak, mielőtt avatást kapott. My godbrother became Madhava Pandit when he got initiated. Madhava Pandit lett belőle, amikor His felavatták. parents were horrified. A szülei teljesen ki voltak bukva. They came from a very strict Jewish family. Szigorú zsidó családból jött származott, And they didn't appreciate that he was a Hare Krishna. és nagyon nem szerették, hogy Hare Krishnás lett. Until one day he contacted his mother and said, "Mom, I'm getting married." Amíg egy napon fel nem hívta az anyukáját, hogy anyu, megnősülök To a Hare Krishna devotee girl. egy Hare Krishnás lányhoz, But she comes from a Jewish family. de zsidó családból származik. Oh, that's very good. They were very, very happy then. Anyukája nagyon boldog volt. And Madhava Pandit, with his new Jewish Hare Krishna wife, they went to visit his parents. És Madhava Pandit Prabhu is az új Hare Krishnás zsidó lány felesége elment meglátogatni az When you anyukáját. get married, things kind of expand. All of a sudden you have boxes and bags of stuff, you know. És tudjátok, amikor az ember megházasodik, akkor hirtelen kiterjed minden. So Egyre ilyen dobozok jelennek meg, minden más. Finally, when he went to leave the parents, they had so much stuff. He asked his mother, "Can I leave some things here?" És annyi dolga lett hirtelen, hogy végül, amikor eljöttek, akkor anyukájától megkérdezte, hogy itt hagyhatnék egy pár dolgot. And he brought his mother and said, "Mom, this is someone special." Aztán utána mondta az anyukájának, hogy anyu, ez valaki különleges, He looks a little strange. kicsit furcsán néz ki, His name is Jagannath. Jagannatnak hívják. Now, I just want to keep him here. This is my deity. Ez a múltim, és szeretném itt tartani. Now, his mother had seen her son offering fruits and nuts and things to Jagannath. És az anyukája látta, hogy a fia rendszeresen gyümölcsöt és magokat ajánl Jagannatnak. And after some time, while his son was gone, when he came back, he found that his mother also started offering fruits and nuts every day to Jagannath. És amikor visszajött a fia, akkor látta, hogy az anyuka is minden nap Jagannatnak ajánl gyümölcsöket és magokat. He couldn't preach to her. Nem tudott prédikálni She neki, wouldn't listen to him. mert nem hallgatott rá az anyukája. But there was one thing in Krishna consciousness that she liked. De volt egy dolog a Krishna tudatban, amit tetszett neki. Somehow, I don't know how, but somehow she was attracted to Jagannath. Nem tudom hogyan, de valahogy vonzódni kezdett Jagannathhoz. So if someone just wants to take one thing even, Ha valaki csak egy dolgot elfogad a Krishna tudatból, they're our friend. ők már a barátunk. And we should appreciate that and treat them in such a way. És méltányoljuk őket, és így bánjunk I velük. think it helps if we're broad-minded enough to understand there's two different conceptions. Azt hiszem, hogy segítene, hogyha elég széles látókörűek lennénk ahhoz, hogy megértsük, hogy van kétféle különböző felfogás. There's ISKCON. Ott van az And ISKCON, in ISKCON, we're disciples and grand disciples of Srila Prabhupada. és mi Srila Prabhupád tanítványai vagy unokái vagyunk, And as initiated devotees in our personal lives, we should be very strict. és mint avatott baktáknak a személyes életünkben nagyon szigorúnak kell But lennünk. there's a second thing, which is the Hare Krishna movement, De aztán ott a Hare Krishna mozgalom, which is like Boy George and George Harrison, who are a little weird sometimes. ahova befér Boy George és George Harrison, akik kicsit furcsák néha, But it's for everyone. de mindenki számára szól. Finish with one last little story. Before I joined, I was living in a cave. It's true. My wife says I'm a caveman to this day. Mielőtt csatlakoztam a mozgalomhoz, én barlangban laktam. Feleségem azt mondja, hogy még mindig barlanglakó vagyok. I was living in a cave in Mount Lemmon in Arizona, America. Mount Lemonon, Arizonában laktam. And I'd met the devotees and I was trying to chant 16 rounds in my cave. És már találkoztam a baktákkal, próbáltam 16 kör dzsapázni ott a barlangomban. I have to tell you, it was really boring. És megmondom, unalmas volt. And so one day I decided I got to meet the devotees somewhere. És egy nap elhatároztam, hogy valahogy muszáj találkoznom a baktákkal. So I came down from the cave to the nearest town, which was Tucson, Arizona. Lejöttem a barlangomból a legközelebbi városba, amelyik Tucson volt Arizonában. And somehow, by Krishna's arrangement, the devotees were there at the university. És valahogy Krishna elrendezéséből ott voltak éppen a bakták az egyetemen. But they were wearing hats and Western clothes. They were like in disguise. They had a Festival of India program. De egy ilyen indiai fesztivál programot tartottak, áruhában voltak,
civil ruhában és kalappal, meg sapkákkal. I walked up to them. I was a caveman. I had long hair and a beard and dirty old clothes. And Hát barlanglakó voltam, szakállas, hosszú hajú, koszos ruhában. Oda mentem hozzájuk. I said, I know who you guys are. You're the Hare Krishna devotees. You can't Tudom, trick kik me. vagytok. Tudom, kik vagytok, nem tudtok becsapni, Hare Krishnások vagytok. They gave me a big plate of prasadam. Adtak egy nagy tányér prasadamot. And then Charu Prabhu, they're packing up, they're getting ready to leave. Éppen pakoltak, hogy mennek, és Charu Prabhu, And Charu Prabhu, Prabhu's disciple, came over and gave me a case, a box of Bhagavad Gitas. Charu Prabhu odajött hozzám, és adott nekem egy doboz Bhagavad Gitát. And he said, go distribute these. És azt mondta, oszd ki. I didn't know anything. I'm just a caveman, you know. És egy barlanglakó vagyok, semmit nem tudok semmiről. I didn't know anything about book distribution or what to do. Semmit nem tudtam a könyvosztásról, vagy hogy mit kell And I csinálni. went and I just walked up to people. Here, sir, take one of these. And I just started giving out Prabhupada's Gita. De hát valahogy oda mentem az emberekhez. Itt van, uram, itt van ez egy könyv, fogadd el. Valahogy kiosztottam a Bhagavad Gitákat. Now, you may say, how can you do that? Lehet, hogy azt mondjátok, hogy de hát ezt hogy csinálhatja? That caveman, what's he going to say? Maybe he might make some philosophical mistake in what he says. Ez a barlanglakó, ez lehet, hogy filozófiai hibákat fog elkövetni, amikor valaki megkérdezi, hogy miről szól ez, vagy hogy amikor magyarázza, hogy mit mond. It's not might, he will make a mistake. Nem arról van szó, hogy lehet, hogy hibákat fog elkövetni, amikor magyarázza a filozófiát, hanem hogy biztos, hogy But this hibázni is the fog. Hare Krishna movement. De ilyen a Krishna tudatú And we mozgalom. want to engage everyone as much as we can. Everywhere. Mindenkit le akarunk foglalni, amennyire csak lehet. So this is the expertise of Bhishma Dev, Ez Bhishmadev szakértelme. Deshakala Vibhagavat. He could understand how to deal with different people according to different place and time. Ő megértette, hogy hogyan kell különböző személyekkel bánni a helynek és az időnek megfelelően. And we are meant to be Saragrahi Vaishnavas who see the essence of things. És nekünk szaragrahi vaisnaváknak kell lennünk, akik látják a dolgok lényegét. And as such, we should encourage everybody to practice Krishna consciousness according to whatever way they can do. És ha ilyenek tudunk lenni, akkor csak biztassunk mindenkit, hogy gyakorolja a Krishna tudatot, amilyen módon tudják ők. We have our strict standards for ourselves. Saját magunk számára ott van a szigorú standardünk. But if some Orthodox Christian wants to chant Hare Krishna and wear his robes, that's fine. Or a Muslim wants to do it and wear a burqa, that's fine. We're very happy. De hogyha jön egy ortodox keresztény, és a saját ruhájában akar maradni, vagy egy muzulmán, aki csadalban jön, az teljesen rendben van velünk. There'll be different rules for different places and different times. Különböző személyek számára különböző időkben más-más szabályok But I know you lesznek. have a rule here, the class is over at 8:30 and I'm in big trouble. Most tudom, hogy van itt is egy szabály, hogy 8:30-kor be kellett volna fejezni, és most bajba leszek. So we should stop there. There's no time for comments or megállunk, questions. ugye? Yeah, okay. So thank you all very much. Shri Shri Dwalnitai Vijay Gauranga ki, Grantara Srimad Bhagavatam ki, Srila Prabhupada ki, Gua Premanandi, Vancha Kalpadarubhishcha, Kripa Sindhubhyeva Chapatitanam Pavanebhyo, Vaishnavebhyo Namo Namaha, Ananda Koti Vaishnavi.